Az áprilisban esedékes föld, illetve táncvilág napja alkalmából április 27-én a Csekovszki Árpád művelődési házban egésznapos programokkal várták az érdeklődőket a szervezők a környezettudatosság és a természetvédelem jegyében. Az esemény folyam, melynek keretében gyermekek és felnőttek egyaránt megtalálhatták a számukra érdekes foglalkozásokat, idén ünnepelte 10 éves jubileumát. Április 27-én immár 10. alkalommal vehettek részt az érdeklődők a Föld Táncvilágnapja elnevezésű programsorozaton. A Rákosligeti rendezvény a Csekovszki Árpád művelődési ház, valamint a Maros mozi közös szervezésében valósult meg, Rákosmente önkormányzatának támogatásával. Az volt a célunk, mivel ismerjük Rákosliget lakosságát, mi magunk is ligetiek vagyunk, hogy mivel nagyon fontosak a környezeti ügyek a ligetiek számára, ezt ezen a jeles napon játékos formában, szórakoztató formában, de hasznos dolgokkal, mint növények ültetése, vagy éppen növények megmentése cserebere révén, hogy ez is a napi renden legyen. És az is kiderülhet, mint a mostani gyerekműsor alkalmával, hogy a gyerekeknek szóló műsor a felnőtteket is elgondolkodtatja. Hát, ha meg tudjuk változtatni a rossz szokásainkat. Az említetteknek megfelelően a Föld Tánc napi rendezvény sorozatot a Batyú Mese Társulat interaktív ökojáték előadása nyitotta meg, melyet követően a nap folyamán növénycsereberére, kézzel készített házi termékek adásvételére is sor került. A későbbiekben az alkotni vágyók is kipróbálhatták ügyességüket Dobi Zsuzsa kézműves foglalkozásán, míg a Zöld 17 Környezetvédelmi, Természetvédelmi és Városfejlesztési Egyesület által meghirdetett rajzpályázat műveit a helyszínen tekinthették meg az egybegyűltek. A Zöld 17 Egyesülettel harmadik alkalommal rendeztünk meg idén alkotói pályázatot. Minden évben más és más jeles napot választunk arra, hogy kérjünk egy kis projektbeszámolót, néhány alkotást, rajzot, mesét, tehát különféle kategóriákban várunk műveket. Idén a víznapjára esett a választás, és 3 kategóriában adtunk különböző feladatokat gyerekeknek, és hát érkeztek szép számmal alkotások. Vásárhelyi Boglárka elmondta, pályázatuk és annak eredményhirdetése egybeesett a Föld napjának alkalmából szervezett programsorozattal, így a díj kiosztóra szintén a Csekovszki Árpád művelődési házban került sor. A főszervező kitért rá, az akció célja az volt, hogy a helyi természeti értékeket megismertethessék a felnövekvő generáció tagjaival. Ugyancsak ennek fontosságát emelte ki továbbá András Károly, a Rákosligeti és Rákoskerti, valamint a Budapesti Kertbarát Szövetség elnöke is. Az eseménnyel kapcsolatban a szakember elmondta, leginkább azokat érintette meg a program, akik újonnan ismerkednek a természettel. Nem véletlen, hogy a kerületünk lakossága ilyen nagy mértékben növekedett. Azért emlékszem, amikor még csak 30 ezer, most már meg 95 ezer körül van. Ez ennek köszönhető, hogy az emberek a természet felé, a zöldbe vágynak. Na most itt a kerületben ezt megtalálják, és főleg, hogyha ilyen rendezvény van, akkor még jobban bele tudják vetni magukat. Ez a lényege is, hogy megszerettessük, és így, hogyha kicsiket is elhozzák, és ilyen műsorokkal a természet közeli állapotot hozzuk, akkor könnyebben vonzunk. Szódnak a szülők is hozzá. A természet közeli hangulat átélését a kamarateremben látható fotókiállítás alapozta meg leginkább. A néhai hegymászó Erős Zsolt képeinek megtekintése egy másfajta világot mutatott be a Rákosligeti Föld napján. A tárlattal párhuzamosan a látogatók Suhajda Szilárd expedíciós hegymászó élménybeszámolójának köszönhetően mindinkább beleláthattak az extrém sport rejtelmeibe. A hegymászás, különösen az expedíciós hegymászás szerintem egy kicsit ilyen fekete bárány sport, hiszen amikor ott vagyunk a világ végén, és megpróbálunk feljutni ezeknek a hatalmas hegyeknek a csúcsára, akkor közönségünk ugye nincs, lényegében senki sem tudja, hogy mi történik velünk, és ezért én fontosnak tartom, illetve Klein Dávid mászótársammal, barátommal együtt fontosnak tartjuk, hogy ezeket az élményeket utólag megosztjuk azokkal, akiket érdekel ez a világ, és egy picit szeretnék bepillantást engedni abba, hogy hogyan is néz ki felkészülni egy ilyen expedícióra, megszervezni egy ilyen expedíciót, hogy néz ki az elindulás, a hegy megközelítése, egy egészen más kultúra. Itt Erős Zsolték felvételein is éppen pakisztáni pillanatokat látunk megörökítve. Én is többek közt Pakisztánról fogok mesélni, és maga az expedíció, a hegymászás,
a Himalája, a Karakorum, most, hogyha Pakisztánról van szó, akkor a Karakorum egységről beszélünk, ugye egészen más dimenziója a hegyeknek az európai méretek után. Az előadásokat és különféle környezettudatos eseményeket felvonultató ökológiai szemlét a rendezők a következő esztendőben, 2020-ban is megtartják majd.